Megköszönjük az Orcsai Zenekarnak és az Orcsai Néptáncosoknak a műsorát.
És ezzel ma befejeződik a kulturális műsor, illetve még a nyugdíjasok szeretnék tőlünk kérni, hogy szeretnének még egyet keringőzni. Kérem a színpadra a nyugdíjas csoportot, és illetve azokat a beöltözeteket, akik még itt vannak, és keringővel lezárjuk a kulturális műsort. Kérem, hogy ne menjen el senki, az egész műsor után mindenki számára van ennivaló, pörkölt és sütemény. Jó étvágyat hozzá!